Sziasztok! A mai videóban elhoztam nektek a top 5 legbrutálisabb repülőgép baleseteket, hogy nem minél el, hogy igaz. Első. Southwest Flight 3472. 2016. augusztusában a Délnyugati Légitársaság 3472-es járata szörnyű helyzetben volt. Az egyik motor kudarcot vallott és mindenkit veszélyeztetett a fedélzeten. A repülés során volt egy nagy robbanás, valamint a gép elkezdett rázni és a lélegzőmaszkokat bevetették. Szerencsére egyik utas sem sérült meg, de a gép károsodott az egyik oldalon és a sérült motor elveszett. Második. Egypt Air Flight 181. 2016. márciusában egy egyiptomi ember, Saif Eddin Mustafa eltérítette az Egypt Air Flight 181-et. Ezt hamis öngyilkos ölvel végezte el. A repülő Alexandriából Kairóba utazott 72 utassal és a stewardessekkel. Szerencsére mindenki megérkezett. United Airlines Flight 880. A United Airlines Flight 880 Houstonból a londoni Heathrow repülőtérre utazott, amikor megtörtént a baj. Körülbelül 3 órával a repülésig a gép súlyos turbulenciát tapasztalt és leesett, ütközött, majd újra leesett. Utána a gépnek muszáj volt leszállnia Írországban, mert a legtöbb utasnak nem volt bekapcsolva az öve. Sok mindenkit kórházba kellett szállítani. Negyedik. PSA Flight 182. 1978. szeptemberében a Pacific Southwest Airlines Flight 182 San Diego-ba utazott Sacramento-ból. Ahogy a repülőgép San Diego-ban landolt, egy kis Cessnába ütközött. Az ütközés miatt mindkét repülőgép lezuhant egy közeli szomszédságban. Sajnos minden ember elhunyt. 5. United Airlines Flight 6176. 2017. januárjában a United Airlines Flight 6176 arra kényszerült, hogy vészhelyzeti leszállást indítson a Nashville nemzetközi repülőtéren egy rettenetes tűzeset után. A gép Washington Dulles-ból indult, amikor a személyzet tűzjelzést kapott, hogy a jobb motorból lehetséges, hogy üzemanyag szivárog. A repülőgép biztonságosan leszállhatott, miközben a tűzoltók kiütötték a lángoló motort. Szerencsére csak pár ember sérült meg.